videóba. Ma a Lucky Blocket fogjuk megnézni. Én meg erről nem csináltam videót. Igen. Jaj. Igen. Igen. Ott a házunk. Igen. Helyik. Igen, arra is van utca, meg arra is. Nézd, ott a kutya. Mi előtt? Mi? Igen. Vannak szép házak. Itt van vele unokatesómi, csak nem mutatom. Benne akarsz enni? Hagyjál már. Ja. Igen. Itt van szép ház. Szép a naplemente is. Ugye? Mutatom. Így. Na. Hol? Ja, ott a hold. Mindjárt belemegy a repülőgép. Ja. Érted, mindjárt belemegy a repcsik. Mindjárt belemegy a repülőgép. Mindjárt belemegy a repülőgép. Ja nem megy. Ja. Megkerültük. Hú, én látnám igaziból. De közben itt vagyok. Merre? Jó, kutyák. Ezután megyek. Jártál, te okozd. Igen. Megyünk. Ott. Ez a falu? Ez falu? Igen. Akkor a falu. Falu. Nem mondtad el, hogy nagyon gáz vagy. És? Nem baj. Jó van. Luk. Tudod milyen luk? Itt. Aha. Van itt egy régi ház. Itt is van még egy luk. Tudjátok, mire gondolok? Valami. Amúgy erre sokfelé a kutyú. Ott van valaki. Nyom meg ezt. Te hájadnak. Elfáradtam. Elfáradt. Hát nem bírlak kutyának. Nem megyünk, megnézzük a világítást. Ott vannak valami. Nem. Nyitva. Igen, mi van nyitva? Ja, aha. Szombat. Szombaton jó. Ezt látjátok? Gondolom most. Igen. Jó. Itt is van kutya. Cuki kutyuli. Hoppa, nézd, mi a paceken. Pacek. Van valami. Na igen, ez. Ez mennyit ér ez a izékerítés? Már mennyit ér ez a kerítés? 1 millió. Jó, na. Igen, ilyen jó, vadi új. Ajajaj. Ez a vlog. Hát csak ilyen bemutatás.
Majdnem felbuktam. Na arra is van utca. Arra is van utca. Nézzünk szét balra. Állj meg, hogy jöjjön az autó. Hello. Arra is van utca. Ott van játszótér. Csak hát mesélj. Ó, de beszartam. Eljöhetünk volna délután a mezőbe. Úgy de cuki! A napot! Itt van a buszmegálló, ott még játszótér, ott a buszmegálló. Nem szedok, sétálok. Ez rohanás. Na ott van. Ott látjátok? Kicsit ráközelítek a kamerával. Ott látjátok, ott. Ott van még a hold. Hát de azt mondtam, hogy lassabban. Még egy luk. Nem, ez egy bolt. De Nézzétek. eladó. Tudod, Kék ABC. Tudom én, hogy eladó, nézd. Jó. Tudom én, hogy eladó. Ez utolsó. Mondd a Én nem látom azt a majonézt. majonéz. Milyen majonéz? Azt mondta. Ott, Nézzék az a személyelet. ott is van egy utca, ami nagyon creepy. Itt van ilyen Lucky Konyha Kft. Titkos összetevők. Ha. Nagyon vicces. Ja. Olyan szép szarvas. Angyalka. Ez is jó körítés. Amúgy ez a lakitelep nagyon jó. Szivárvány óvoda. Én ide jártam. Aki lakiteleken lakik, az jó ide. Aki még nagyon is. Az mi? Látod? Az mi? Ha. Na, az creepy. Jó. Hát de majd az utca. Az azért creepy. Mit nem mondjak, ugye? Ajaj, fekete! Ja. Ez az utca nem creepy. Hogy creepy? Creepy ez az utca. Jó. Nagyon creepy. Itt nézzük. Hát így is vázok. Na, ott egy göbetű. Ott van kő. Ott van a holdasztal, mindjárt ez van. Azért például... Itt van ilyen tábla. Jó, Pazsi, meg már lassabban. Ez milyen tábla lesz szerintetek? Stop. Nem utcánál megállni. Stop tábla. Nézzük. Nézzük. 3, 2, 1. 30, csak egy 30. Nézzétek, ez creepy. Creepy szerintetek az az utca? Gergő? Jó. Majd lehet, hogy lesz egy Minecraftos videó is, de még nem tudom. Rendeltem Temurról ilyen telefontálványt. Majd csinál... Hány perccel megy a felvétel? 9. 9. Aha. Ha nézem már, adjam már meg egy picit. Ma mindjárt 10 perccel megy a felvétel. Igen. Majd Na. Majd legyen ilyen Minecraftos videó.
Legyen Minecraftos videó? Nem már. Akkor majd lehet, hogy yes. Azt mondta, hogy igen. Nem. Várjuk meg. Na. Jó. Figyeljetek, milyen paci... Nézd fentről... Fentről lefelé mutasd a izémet. De akkor... Akkor... Nézzétek! Creepy az a izé.